A Luxor stúdiójában nagy szeretettel köszöntöm Augusz Évát, a Magyar Színház művészét. Szerintem mostanában nektek a legédesebb lehet, a legfontosabb lehet a Sweet Charity, ugye? A legédesebb? A legédesebb, igen. Hát hagyj éljek ezzel, már, persze. Igen. Igen. Igen, nekünk a legfontosabb. Legalábbis az én életemben most nagyon fontos. De tulajdonképpen azt mondhatom, hogy nagyon könnyű dolgotok van. Jó Miért? zenék, jó tánc, jó darab, sikere van ítélve, nem? Vagy azért nem ilyen egyszerű? Igazából nem ilyen egyszerű. Az ember azt gondolná, hogy jó zene, jó tánc, de közben meg az csak az alap. Tehát azt keményen meg kell tölteni, gondolatisággal is meg kell tölteni, kedvességgel, édességgel, és akkor már nagyon jó lesz. Van hozzá egy nagyon nehéz prózai rész is, tehát nem csak a zene szól. Mi úgy szoktuk mondani, hogy ha csak zene szól, hogy faltól falig, de ez nem, hanem itt nem faltól falig zene szól, hanem itt bizony a zenék között nagyon komoly prózák is vannak. Miről szól? Az alapmű Fellininek Kabiria éjszakái című fantasztikus műve, amiből Bob Fosse és Neil Simon a 60-as években írt egy musicalt, amit aztán áttettek nyilván, Olaszországból áttették az egészet New Yorkba. Ettől egy kicsit amerikás lett, na most a mi változatunk már nem annyira amerikás. Ha az ember behozza Európába, akkor már nyilván egy kicsit európaivá is tesszük a musicaleket. Egy kicsit magyar is? Én szerintem igen, egy kicsit Mi magyar benne a is. kicsit magyar? Abban, hogy mi magyarok vagyunk, magyarok játszuk, és attól, hogy itt játszuk és itt élünk. Milyen énektudást, éneklési stílust igényel ez? A klasszikus, vagy egy picit olyan jazzes? Nyilván a klasszikus az alapja, de egy jazzes felfogás, hiszen nagyon fantasztikusan a talp alá válott a Budapest Jazz Orchestra adja, ami hát nekünk hihetetlen, tehát nekünk nagyon nagy élmény színészeknek, amikor egyrészt ezt megtudtuk, másrészt mikor beültek és elkezdtek zenélni, hát ez valami hihetetlen élmény. Szóval ez egy jazzes műfaj. Abszolút jó hangulat van, a háttérben egy picit halljuk, Igen. látjuk a darabot, azt látom, hogy úgy félfüllel, félszemmel Igen. figyeled. Mi van még a Magyar Színházban mostanság? Igazából ez volt az első bemutatónk, a Sweet Charity, utána volt egy Kár, hogy Kár John Ford darabunk a stúdiószínpadon, a Sinkovics Imre teremben, utána volt egy Feleségem története, utána most bemutattunk egy Kaméliás hölgyet, volt még egy stúdió darabunk a Kopogós Römi, és most készülünk majd a Macska a forró tetőn című darabra, az februári. És ma ide hozzánk nem egyedül jöttél. És nem egyedül, 3 igen. nagyon csinos nőt Igen. láttam érkezni. Bizony, hoztam 2 fantasztikus kolléganőmet, Rutkai Laurát és Szűcs Kingát, ami azért is jó, mert Rutkai Laurával mi ezt felváltva játsszuk ezt a darabot, a Sweet Charity főszerepét, úgyhogy most ő éppen egy másik szerepben fogja magát megmutatni, de amikor épp nem ezt a szerepet csinálja, akkor azon az estén meg ő a Sweet Charity. Hát köszönjük szépen, hogy jöttetek, sok-sok tapsot, sok sikert nektek. A lányok tehát hamarosan jönnek, és előtte azonban hallgassuk meg egy részletet a Sweet Charity című musicalből. Kell legyen a földön valami jó, kell legyen egy munka, valami más, és hogyha meg lesz az a valami más. Itt hagyjuk csapot, itt hagyjuk papot, itt hagyjuk csapot, papot, adjö! Kell legyen egy rendes foglalkozás, kell, ami még könnyed tanulható, és ha egy tompult, már tündér tanítható. Itt hagyok lokát, itt hagyok melót, itt hagyok csapot, papot, adjö! A sok állat, hogy utálom, mint csak nyúlkál, fogdos, izzad, csöpög, dörgöl, tökköl, nyögdös, röpög. Kell legyen egy tisztább élet is még, kell legyen egy normál, értelmes cél, és hogyha meg lesz valami értelmes cél, itt hagyok csapot, itt hagyok papot, itt hagyok csapot, papot, adjö! És a pultomnál ülnék már 8:50-kor, rajtam hamisított hamisítvány Christian Dior, és majd köszöntöm én, hogyha jön valaki, csak így nyuszi föl, mit lófrász. Tegyed le már a pupikát idenni. Kell legyen a földön valami fény, kell legyen egy munka, valami más, és hogyha meg lesz az a valami más, itt hagyok lokál, itt hagyok melót, itt hagyok csapot, papot, adjö!
kabát, ha szabad kérnem, minek ott benn a kabát? Jó helyen lesz itt a nadrág, bízza rám a zokniát, az eszét is hagyja nálam, meg a szívét, apukám, s mire véget ér a műszak mindenét, bízza csak rám! Legyen egy tisztább élet is még, kell legyen egy normál, értelmes cél. És hogyha lesz majd valami, lesz életcél. Itt hagyok csapot, itt hagyok papot, itt hagyok csapot, papot, adjö! És hogyha lesz egy normális, értelmes cél, itt hagyok logányt! Itt hagyok melót! Itt hagyok csapot, papot! Köszönjük szépen Auks Évának, Rutkai Laurának és Szűcs Kingának, a Magyar Színház művésznőinek. Ha valaki pedig a teljes darabot szeretné megnézni, akkor természetesen megteheti, hiszen a karácsonyi ünnep után egészen január elejéig játsszák a darabot. És akkor folytassuk a sort.